Midőn ezt írtam, tiszta volt az ég. Zöld ág virított a föld ormain. Munkában élt az ember, mint a hangya. Küzdött a kéz, a szellem működött. Lángolt a gondos ész, a szív remélt. S a béke izzadt homlokát törölvén meghozni készült a legszebb jutalmat, az ember üdvöt, melyért fáradott. Ünnepre fordult a természet, ami szép és jeles volt benne, megjelent. Isten bátya! Neked is, fiam! De egy kicsit több komolyságot! Hát már az is baj, ha az embernek jó kedve van. Az úr, hogy biztosan komédiás. Magának az egész élet kacagás, nevetés. Mi szegény emberek, ritkán kacagunk. Tudom én, milyen a szegények élete. Jajgatás és kacagás. És a halál végül azt mondja, hogy csip. De most engedje meg bátyám, hogy ne szomorkodjam. Hiszen olyan régen vártam már a boldogságra. Most nősültem és feleségem vár rá, mint a koltói kastélyban. Hát akkor tudja mit? Siessen is, legyen boldog! Mert csak a mai napot kaptuk ám ajándékba. Itt még süt a nap, de látja azokat a hegyeket? Ott már hó van. Na, az ég áldja, úrfi! Az ég áldja, öreg! De jó, hogy megérkeztél, Sándor! Már nagyon hiányoztál. Képzeld, mi már tegnap megérkeztünk ide Fordóra a családi hintóval. Hintóval, mint a herceg kisasszonya. Ja, te világ szegénye. Gyere, inkább üljünk le egy kicsit a padra. Mit csinál? Csak nem verset írsz? Ne csináld, nincsen készen. Na, mutasd már! Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöld el a nyárfa az ablak előtt. De látod amottan a téli világot, már hó takaráján a bércitetőt. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyár, s még benne virít az egész kikelet, de íme sötét hajam őszbe vegyül már, a téldere már megüté fejemet. Elhull a virág, eliramlik az élet. Ülj hitvesen, ülj az ölembe ide. Ki most fejedet kebelemre tevéd le, holnap nem a monsze síron fölébe. Ó, mondd, ha előbb halok el, tetemimre könnyezze borítasz a szemfödelet. S rábírhat-e majdan egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet? Nem, te nem halhatsz meg, és én nem leszek másé. Köszönöm, kedvesem. Ahó, hogy érzi magát az ifjú fel? Á, Sándor, bemutatom a testvérfogomat, Szendrei Máriát. Azért jöttem, hogy elbúcsúzzam. Ma délután hazautazom apámhoz. Szegény testvérem, a rabmadár hazarepül az aranykalitkával. Igen, de nem azért, hogy örökre otthon maradjak. A szabadulásnak is egyszer eljön a maga pillanata, ahogy neked is eljön. Vigyázz magad a kedves testvérem, és köszönöm, hogy elkísértél ide Koltóra. Szívesen. Apropó, hol fogtok lakni? Mi most Pestre fogunk költözni. Pesten valami készül.
Párizsban és Németországban is utcára vonultak az emberek. Akkor egész Európa fellázad a királyok ellen, csak mi vagyunk tétlenek? Vasvári Pali hol van? Itt jön, nézd! Sanyi, mor barátom, Bécsben kitört a forradalom. Most rajtunk a sor, holnap március 15-én kivívjuk Magyarország szabadságát. Pesti emberek, figyeljetek ide! Szeretnétek-e boldogok és szabadok lenni? Ne viccelj, itt fiatal ember, a magyar nép sosem volt boldog és szabad. Az én családomnak nagyon sokat úgy kell fizetni a császár felé. A maradék pénzről pedig nem lehet figyelni. Az én fiamat elvitték katonának az osztrákok. Nem tudom, mikor látom viszont. Ő sem szabad ember. Ha szeretnétek ezen változtatni, gyertek velem a Nemzeti Múzeumhoz. Menjünk! Hallgassuk meg a fiatalokat! Követeljük, hogy az írók szabadon leírhassák gondolataikat. Követeljük, hogy a kormányunk Pesten legyen. Követeljük az élenkénti országgyűlést. Követeljük, hogy ne tegyenek különbséget ember és ember között. Legyen saját rendőrségünk, mindenki fizessen adót, ne csak a szegények. Ne legyenek többé földesurak és jobbágyok. Legyen saját magyar bankunk, ami pénzt ad a fejlesztésekre. A magyar katonákat ne vigyék ki külföldre, az idegeneket vigyék el tőlünk. Engedjék szabadon azokat a rabokat, akik véleményük miatt kerültek a börtönbe. Egyesüljön Magyarország Erdélyán! Éljen! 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 Öröm és reménytől visszhangzott a lép, megszülni vágyván a szent szózatot, mely által a világot, mint egy új, egy dicsőbb remény hangján üdvözölje. Hallottuk a szót, mélység és magasság visszhangozták azt. És a nagy egyetem megszűnt forogni egy pillanatig, mély csend lőn, mint szokott a vész előtt. Szárnyúzott vándorod a sűrű éjjel át, s ott förgetekben nem lelik vezéglő csillagát. Az ember szív is úgy bolyongó egyesedet, úgy tépi ün az orkán, mint az önvágyító. Csak egy nagy érzés ér, szent az áll és ős nem szeplődnek megmarad. Most mind a kettő orvosra más még töprenkedem. Az ámborítja szemfödét, s nem észre csillátán.
Kedves Arany János barátom! Csodálatos időket élünk a föld kifortult sarkaiból. A nép győzedelmeskedett a költészetben, és most a politikában is győzedelmeskedni fog. Elég volt már abból, hogy milliónyi szegény ember munkájából hasznos a földesurak és a császárok zsebeibe. Égbe a népet, pokolba a királyokat! Holnap szeptember 29-én Pákoznál csapataink megütköznek Jelasics császári vezérrel. Remélem, még látjuk egymást. Szerető barátom, Petőfi Sándor. Igen? Petőfi századosnak jelentem. Egy öregember és a fia szeretne önnel beszélni. Vezesse be. Adjon Isten százados! Lelkes Márton vagyok. Ő pedig itt a fiam, Lelkes Ádám Koltóról. A betyár mindenit, a komédiás úrfi. Nagyon örülök, bátyám, hogy közöttünk van. Most minden lélekre szükségünk. Hát de a fiadat féltem, hiszen még túl fiatal. Ne féltsen engem, százados úr! Én már a jövő hónapban leszek 12 éves. Aztán, Lelkes Ádám, voltál-e már szerelmes? Százados úr, jelentem, még nem voltam. Az jó. Mert amíg az ember boldog nem volt, addig nem halhat. Bátyám, a fiát magam mellé veszem. Köszönöm, úrfi. Remélem, holnap sem pártol el tőlünk a szerencse pákoznál. Bajtársamon elesett a harc között. Szabadságért áldozták életüket.
Százados úr, én azt tanultam a papontól, hogy egy ember meghal, vele egy virágészel. Nem túl nagy ár ez? A jövő fiataljai értékelni fogják ezt az áldozatot. Százados úr, egy kisasszony szeretne önnel beszélni. Vezesse be, kérem. Szervusz, Petőfi Sándor. Szervusz, te jól látom. Na, hogy van a feleségem? Nem kell féltened, vigyázunk rá. És vigyázunk a kisbabára is. Sokszor csókol és vár haza téged. Hajjaj, de szeretnék én már otthon lenni. De még nem lehet. A harc még csak most kezdődik el. Itt most minden megváltozik. Ne mondd, Sándor, hogy a házasságodat lecseréled egy poros katonai táborra. A házasságom a boldogságot jelenti. Ez a poros katonai tábor pedig a szabadság. És mindkettő kell nekem. Rendben. Csak az döntsd el, melyik a legfontosabb. Szabadság, szerelem. A kettő kell nekem. A szerelmemért feláldozom az életet. A szabadságért feláldozom szerelmem. Csata óta 10 hónap telt el. A dicsőséges tavaszi hadjárat után kiűztük az osztrák seregeket, és Debrecenben kimondtuk Magyarország függetlenségét. Azonban az osztrák császár az orosz cártól kért segítséget, és így nehéz helyzetbe kerültünk. Vajon meg tudjuk-e védeni hazánkat a túlerővel szemben? Katonáink fáradtak, és már nagyon várják a békét. És a további harc egyre reménytelen. Barátod, Petőfi Sándor. Százados úrban jelentem, lelkes Ádámot futárszolgált közben egy golyó megsebesített. Hozzák meg gyorsan a sátran. Ültessék ide a székre, hívják a katona orvos. Fiam, minden rendben lesz, meggyógyulsz és hazamegyünk, ígérem. Százados úr, teljesítettem a parancsot. Most ne beszéljen katona, mindjárt itt lesz az orvos. Honnan szeretnék menni kultúra? Fiam! Térj magadhoz, fiam!
Százados úr, én hazamegyek. Százados úr, mi értelme ennek az egésznek? Százados úr, hány anya fogja még elsiratni a gyermekét? Hány gyermek fog most írni az apja után? Százados úr, az Istenre kérem, könyörgöm, menjen haza a gyermekéhez, a családjához. Könyörgöm, menjen haza, hagyja itt ezt az egészet. Bátor és elszánt katona, az most ne csüggedjen. Holnap a segesvári csatánál minden erőkre és kitartásunkra szükség lesz. Egy szálig elveszünk-e mi? Vagy fog maradni valaki? Leírnél vad fekete időket a világnak. Ha lesz ember, ki megmarad, el tudja a gyász dolgokat beszélni, mint talán. A vész kitört. Vérfagyladó keze emberfejekkel labdázott az égre, emberszínekben dúltak lábai, lélegzetétől megherhadt az élet, és folyton folyvást orított a vész, mint egy veszetté bőszült szörnyeteg, amerre járt, írtóztató nyomában szétszagatott népeknek átka is hajtanak fel csonthalmok közül, és a nyomor gyámoltalan fejét elhamvadt városokra fekteti. Téged még akkor is, ott is örökre szeretném.